Hello 2026! Ez itt a Rakpart 5 kínzó kérdését körbejáró videósorozat első epizódja, ami a Rakpart legmenőbb részével foglalkozik. Tudjátok, ez az a rész, ahol a sok kis József Attila a rakodópart alsó kövén nézi a gondolatban elúszó dinnyhéjakat, mert hogy a valóságban nem fognak ők sem odaülni, ugyanis ott fél méter magas víz van. Ez onnan derül ki, hogy még a rajzoló, aki ezt a remek látványtervet megalkotta és ott felejtette, vagy őszintéségi rohamában szándékosan berajzolt egy pici szegmensbe, hogy hol is van a Tiszának a vízvonala, ahogy azt ezen a képen láthatjátok. Ebből pedig adódik, hogy legalábbis az év 10 hónapjában az a remek leülős, félkörös, füves, márhogy ez, amit most itt mutatok, ez mind víz alatt van. És a kacsák játszott erre a halakkal. Amikor arra 2 hónapra kijön, akkor már csak annyi dolga van az embernek, hogy kivárja, míg az SKHT 2 embere letakarítja. Többen nem mehetnek oda, mert Nagy Sándor városbetonozási alpolgármester a közmeghallgatáson elmondta, hogy összesen 9 millió forintot fogunk fordítani a rakpart takarítására, ami nagyjából 2 embernek a munkabére egy évben, tehát gépeket nem használhatnak, benzin nem használhatnak, eszközöket nem használhatnak, ők ketten oda mennek egy söprűvel, és a bérükből adódóan letakarítják nekünk azt a szakaszt. És akkor leülhetünk. Ha nem tette tönkre a zöld ár. De erről most nem akarok beszélni, mert ez majd egy másik videónak a témája lesz, hogy mit fog szólni a Tisza ehhez az egész rakparthoz. Úgyhogy most egyelőre csak ennyit akartam elmondani, hogy a Tisza nem pont ott van, ahol ezen a rajzok szerepel, és pontosabb tervrajzot nem láttam, de valószínűleg nem is nagyon akarnak mutogatni, mert feltehetően az az igazság, ami most elhangzott, hogy ez bizony víz alatt lesz. De majd, ha nem lesz, és kijön, akkor majd fogunk neki örülni nagyon, megígérem. Na, csak ennyit akartam nektek most így elsőre, szevasztok!